ahogy elindul, én megyek utána és követem, és így ahogy mögötte megyek, így kikerülöm az akadályokat. Épp a látássérültek kíséretének helyes technikáját mutatja be Németh Éva a Merkur Hotel Magyar Király dolgozóinak. A látássérültek regionális közhasznú egyesülete tartott szemléletformáló programot a szálláshelyen. Különböző feladatokon keresztül mutatták be az egyesület tagjai a hotel dolgozóinak azt, hogyan tehetik a vendéglátóhely szolgáltatásait komfortossá egy-egy látássérült vendég számára. A tálalásnak az információ átadását mutattuk meg neki, hogy mi az, ami segítség egy látássérültnek, hogyha egy étterembe érkezik, milyen információkra van szüksége, akár az étlap felolvasásában, vagy akár az étel terítésében, elhelyezésében, hogy helyezkedik el a tányéron az étel, hol vannak az evőeszközök, az italát hová tette. Ezeket általában egy látássérültnek az óra meghatározásával szokták speciálisan jelezni. Egyszerű instrukciók segítségével és megfelelő információ átadásával ugyanis nagyon könnyen segíthető egy látássérült vendég. Sok vendéglátóhely azonban nincs tisztában azzal, mi a teendő ezekben az esetekben, ezért van szükség a mostanihoz hasonló tréningekre. Hogy a falnál vannak csoportosítva az eszközök, tehát hogy közéte nincs akadály, ami bevárki elesen. Persze pozitív példák is adódnak, sok helyen fel vannak készülve a fogyatékossággal élő vendégek érkezésére. A tréningnek helyet adó hotel például akadálymentesített szobákat is tud biztosítani azon vendégeinek, akiknél erre igény mutatkozik. Szemléletformálásra azonban folyamatosan szükség van. A Lárke a mostanihoz hasonló alkalmakkal és tréningekkel szívesen segíti a vendéglátóhelyeket évközben is.